kapni fog mindenki térképet, tehát a matematika feladatokat külön-külön állomásokon kell megoldani. A feladatokat mindig az adott állomáson fogjátok megkapni. A Nagydorogi Általános Iskola 3 éve résztvevője a Medve Matek elnevezésű országos matematika versenynek, melyen kiválóan teljesítenek az intézmény tanulói. A jelenlegi tanévben a tantestület az úgynevezett VAR projekt keretében szervezte rendezvényeit. A farsangra egy 3 fejű sárkány is készült, innen a rendhagyó óra neve. A matek sikereken felbuzdulva pedig a vakáció előtti utolsó napokban Szabóné Tóti Katalin és Markovicsné Jávorházi Kata pedagógusok kollégáik segítségével megszervezték a rendhagyó matekórát. A medve matek az egy verseny, mi inkább rendkívüli matekórának hívjuk ezt a sárkány matekot, hiszen azt szerettük volna, hogy az egész iskola részt vegyen rajta. És hát nehéz lenne mondjuk elsősöknek versenyszintű feladatot összeállítani, illetve hát azért, hogy a gyengébb tanulók is esetlegesen kedvet kapjanak a matematikához, és ezért gondoltuk azt, hogy inkább mi csak rendkívüli matekórának hirdetjük meg. Minden feladatra egy szám, egy betű vagy egy szó a válasz, tehát nagyon rövid válaszok vannak, ezért minden évfolyamra elkészítettük a megoldókulcsot, tehát gyakorlatilag azt kell ellenőriznünk, hogy a gyerek menetlevelén az a szám szerepele, és pont ezért is bontottuk 2 körre a versenyt, hogy az első 12 feladatot, aki teljesíti, ő már nekünk az M-állomáson leadja az első menetlevelét, kap egy másodikat, amiben ugye a második 12 feladatot oldja meg, mi akkor már ennek neki is állunk, és várhatóan a verseny lefújására már csak a második körös menetlevelek, sőt jó esetben azoknak is csak egy része vár javításra. Réka egy mesét olvasott, hány perc alatt olvasta el, ha 16 óra, 19 perckor kezdte, és amikor befejezte az órája a rajzon, látható időt mutatta. Na, akkor nézzük meg itt az időt. A 12 állomást tehát 2-szer kellett teljesíteni a diákoknak, akik lelkesen vetették magukat a küzdelembe. A feladatokat természetesen jól és gyorsan kellett megoldani, az évfolyamok győztesei a legjobbak közül kerültek ki. Tapasztalható egy mozgás a szabadiskola választás lehetőségével, azért más településekre is átát kacsingatnak, hogy így mondjam, a szülők, és igyekszünk valóban megmutatni azt, hogy nálunk nem csak a hagyományos keretek közötti oktatás folyik, hanem próbálunk olyan élményben gazdag tanítási napokat biztosítani a gyereknek, amitől itt jól érzi magát, és még persze egy arabszik tudásban is. Végül 70 csapat részvételével zajlott a megmérettetés, a tanulók becsületesen végig dolgozták a 120 percet, akik nagyságrendileg 3 kilométeres távol teljesítettek, a legkiélezettebb verseny az elsősök között alakult ki. Néhány csapatnak nem is volt szüksége a tervezett 2 órára, bár a lassan jár, tovább érsz taktika eredményesebbnek bizonyult. 19-40 legyen, 21 perc.